Sziasztok! Ez a videó egy haul videó lesz. Mégpedig voltunk ma 60-ba és vettünk egy kevéske dolgot, amit szeretnék most bemutatni. Az első az egy francia manikűr duo, ami igazándiból nem a legjobb rózsaszín színű. Nem adja vissza a kamera azt a színét, ami igazából borzalmasan sötét rózsaszín. Szóval nem a legjobb ötlet volt. A másik az egy radír. Hát most radír. Amiről sokat nem kéne mondanom, radír és ennyi. A következő, az már nem 60-ban vettük, hanem apukám szerezte nekem a munkahelyén. Az ilyen pötyögő. Én pötyögőnek hívom, pedig ez egy touchpen az érintőképernyőhöz valótól. Szóval, és nagyon szép kövekkel van díszítve ott. Na, így látszik. Jaj már. Mindegy. Következő. Az ez a felső, ami igazándiból szóval igazándiból csak annyi benne érdekes, hogy itt a kezének ennek a részénél ilyen vannak lyukacsok, és ilyen kis masnyi féleség, vagy csavart féleség van itt, és így van. Tehát a kezének ez ilyen ott. A következő az Tessire cicanaci, amit már régóta akarok szerezni, de most végre sikerült szereznem egy felkeltett cicanadrágot. Ja, most lehet, hogy mondtam. Ami olyan, mint egy farmernadrág, de valójában cicanaci. Hova lett a fehér hó? Ups. Leesett. Hol videóztam? De Jézusom. Fogadjunk is, hogy az embernek. A következő az ilyen alkalmi hajhoz való virágos csatok. Az azért, mert nyárra kell, mert nyáron koszorús lány leszek, amit alig várok, és ahhoz kellenek valami cukiságok, úgyhogy ezt azért vettük. Hova a frázba tettem? Jó van. A következő, amit már szintén nem 60-ból, hanem az Avonból szereztük, az egy ilyen avonos kövek, amiből vannak sima kövek, szívek, virágok és ilyen csíkok. Plusz még hozzájárt egy ilyen kis csipeszke, féleség. Úgyhogy így kaptuk. De hova a frázba tettem már? Jaj, A következő, ami az utolsó, amit szintén 60-ból vettünk, az Tessire szintén egy fehér póló. Nem túl... nincs benne nagy dolog, sima fehér, laza póló, amit én imádok. Mint említettem az elején, nem volt sok cucc, amit vettünk. Nagyjából ennyi. Hát remélem, hogy tetszett, és úgyhogy köszönöm szépen, hogy megnéztétek, iratkozzatok fel és lájkoljátok. Köszönjük, hogy megnéztétek, sziasztok!